Mi vagyunk az a cég, amely valóban megérti a különböző felületeket. Ezért alkottuk meg a legjobb takarítóberendezést, mely tartozékaival együtt minden felületre tökéletes megoldást ad. A teljesen új Forwerk Kobold VK200 takarítórendszert. Időtlen dizájn, kiváló energiahatékonyság. Az új VK200 új sztenderdeket állít fel valamennyi felület tisztítása tekintetében. Így szőnyegeken, kemény padló burkolatokon, kárpitokon és matracokon egyaránt. Az új takarítórendszer minden eddiginél hatékonyabb, az EB400 elektromos porolófejnek köszönhetően, mely felismeri a padló típusát és ahhoz igazítja a keféket. Az SP530 tökéletes eredményt garantál a megszokottnál kétszer gyorsabban, azáltal, hogy egy lépésben porszívóz és felmos. A VK200 egy olyan komplett rendszer, amelynek része a PB440 elektromos kárpít porolófej, ami alapos tisztítást biztosít a kárpítozott felületeken és a matracokon is. Az új Forwerk Kobold VK200 takarítóberendezés kategóriájában a legnagyobb tisztaságot adja mindenki otthonában. Végre valaki tudja, hogyan kell megfelelően bánni a felületekkel. Mert mi ismerjük a felületeket.